Na, sziasztok, én Orion vagyok, és ez itt egy Skype PvP-s videó lenne, kettőtől most feljöttem, amúgy nem itt szoktam játszani, elnézést a lagokért, ezt megmondom mindegy. Az a lényeg, hogy egy kilóra szeretnék bemutatni, igen, ott a páciensünk, látjátok, nagyon brutálisan nyomtolja a gyerek, nagyon brutálisan, figyeljetek. Úristen, mik ezek a lagok, semmi gond. Láttátok? Azt láttátok? Nagyon brutális volt. Közben itt veszítem a pénzt. Figyeljetek. Láttátok? Ez nagyon brutális, gyerek. Láttátok? Ez brutális. Nekem is kell. Nem hackelgetek, mint a gyerek. Láttátok, onnan föntről ütket? Hol van? Hát... Ez kész ez a gyerek. Jön és üt. Figyeljetek. Kardot vedd a kezedbe? Jó, spawnon nem olyan azért. Figyeljetek, nagyon brutál hackja van a gyereknek. Figyeljetek, Oké, érdekes, hogy tesó, úristen, lag, mint mindig. Mögé lopódzunk. Azért megölünk, hogy legyen valami killünk. Úristen. Azt láttátok? Nagyon brutális a gyerek. Lehet, hogy ez egy 10 perces idő, hogy most tényleg bebizonyítsam, hogy annyi. Láttad? Hátulról ütött? Megölt. Ott a neve. Úgy hívják, keressétek meg. Asdle 13. Ott van. Az a gyerek megölt. Láttátok? Rám csak... nagyon brutális. Figyelj, megöltem már megint. Oké. De itt már nem fogok nyávogni, mivel ti is látjátok, hogy... Figyelj, mögé megyek. Igen, jó van, vettük vidre. Meg azért próbálgatunk egy kicsit. Idézni, meg most péntek van, és én nem mehetek suliba, mivel kötőhártya gyulladásom van. Hátban ülnek. Láttátok. Jó. Perem, asd le. Úgy tudom is leesek. Szerintem le is, a csetet le is vette, hogy nem ér vissza, vagy már beszállt és lelép. Oké, jó van, asd le, jó van. Jó. Mindegy, itt lesz szinte mindjárt vidi vége. De miért kell hackelni abban? Milyen jó? Valaki hackel. Anyád Ó, elnézést, de ez már... Ezt nem lehet elhinni. Nem tudod, Jaj, én már félek
mentő. Ajaj, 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 jön ez. Az, oké, nem baj, leesett. Van mentője? Nincs. Hát, szópacs. Nem tudtam ütni. Na mindegy, ti is láttátok, ha tetszett a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel, én Orion voltam, sziasztok!